Abból már sok botrány származott, hogy valakinek szép szeme van. De ilyesféle perpatvarról, ami Varga Júcsa szeme miatt történt, állítom még a legöregebbek sem hallottak. Mert Varga Júcsát, ha valaki nem tudná, virágszeműnek nevezik, azért, mert gyönyörűségesen szép kék szeme van. No hát ebből lett a hadrelhad. Mert egy szép napon a karcsú sisakvirág nem átallotta azt mondani, semmi kétség, Varga Júcsa szeme olyan, mint én. Ami igaz, igaz. A karcsú sisakvirág igen szép, senki szemének nem válna szégyenére, ha rá hasonlítana. Nem is lett volna baj ebből a kijelentésből, ha nem hallja meg néhány másik virág. A fürtös gyöngyike fel is csattant mindjárt. Még úgy olyan, mint te! Jobb, ha elhallgatsz a sápatok színeddel! Varga Júcsa szeme olyan, mint én. Na lett erre riadalom, zenebona. Rikoltozott a tavaszi csillagvirág. Már pedig, csak is én tőlem kölcsönözte színét Júcsa szeme! Az ibolya a hasát fogta nevettében. Hogy azt képzeltek, és én? Az erdei gyöngyköles erre lelilázta az ibolyát. Nem is kék vagy, lila. Ha én lila vagyok, akkor Júcsa szeme is lila, vegyétek tudomásul! Erre aztán előpattant a búzavirág, és ti értek ezen vitatkozni, nézzetek meg engem! Még szerencsé, hogy nem tudtak egymáshoz közelebb menni, mert biztos hajba kaptak volna. Különösen, amikor a közönséges gubóvirág is beleszólt a vitába. Na, ennek aztán nekiestek mind a hatan. Te mersz közbe szólni? Hiszen neked még a neved is közönséges! A szám drágaságom, de még milyen közönséges? Rettenetesen közönséges. És ha nevem közönséges, akkor már nem is hasonlíthatok Varga Júcsa szemére. Hát mondhatom nektek, nincs annál csúnyább, mint amikor virágok veszekednek. Gondolhatjátok, ki tett itt igazságot. Természetesen a zsigafestő. Te Úristen! Színvak lettem! Színvak? Miért? Ma reggel, amikor erre jártam, világosan láttam, hogy ezen a helyen hét kék virág virít. Igen, és? Most meg hét vöröset látok! Hát bizony, nem zsigafestő lett színvak, hanem a virágok vörösödtek ki a méregtől. Gyorsan visszakékültek hát, és előadták a dolgot zsigafestőnek. Szóval az egész, tudod, úgy kezdődött, hogy igen, igen, én azt állítottam, hogy Varga Júcsa szeme olyan, mint én. Nem igaz, Zsiga? És ha én lila vagyok, akkor úgy gondolom, hogy Júcsa szeme is lila. Ők vitatkoznak ezen. Kérlek szépen, tegyél igazságot! Ugye attól, hogy a nevem közönséges, én még hasonlíthatok Varga Júcsa szemére. Ó, de oktondiak vagytok, hiszen ez a legegyszerűbb a világon. Varga Júcsa szeme hétfőn karcsú sisakvirág. Kedden fürtös gyöngyike. Szerdán tavaszi csillagvirág, csütörtökön ibolya, pénteken erdei gyöngyköles. Szombaton búzavirág, vasárnap meg közönséges gubóvirág. Azért mondta a gubóvirágot vasárnapra, mert titokban azt tetszett neki a legjobban. És közben persze Varga Júcsa szeme egész héten szebb, mint ti, heten együttvéve. Ebben aztán meg is nyugodtak a virágok, és azóta is boldogan kékellenek, rítanak.